Sziasztok! Ebben a videóban meg fogom mutatni nektek, hogyan tudjátok telepíteni és beállítani a Hot IP TV-t az okos tévétekre. Először nyomjátok meg a Home gombot, ami a távirányító közepén van, kattintsatok rá, aztán menjetek az Apps menübe. Majd gyertek fel a nagyító ikonhoz és kattintsatok rá, aztán keressetek rá a Hot IP TV-re. Szóval írjátok be, hogy Hot IP TV. És már láthatod is az alkalmazást az első javaslatok között. Úgyhogy válaszd ki. Majd kattints a telepítés gombra. És várd meg, amíg az alkalmazás feltelepül. Amikor feltelepült, kattints a megnyitás gombra. Az app most betölt. Az alkalmazás sikeresen telepítve lett a tévéden. Ahhoz, hogy ez az alkalmazás működjön, venned kell egy playlist linket. Ezt a playlist linket meg tudod venni azon a weboldalon, amit a videó első kommentjében találsz. A weboldal linkjét megtalálod a videó leírásában is.